Most itt az idő, hogy vállalkozásod a digitális térbe lépjen. A minden vállalkozásnak legyen saját honlapja program keretében akár 1,5 millió FT állami támogatást is igényelhetsz, hogy saját weboldalad legyen, mindezt 100% vissza nem térítendő támogatással. Mire pályázhatsz? Doménnév, tárhely, e-mail postafiók, weboldalkészítés és optimalizálás, közösségi média jelenlét kiépítése és kampányok indítása, webshop létrehozása és tartalomfejlesztés, kiberbiztonsági szolgáltatások. Elérhető csomagok, digitalizációs alapcsomag, alapvető online jelenlét, mint domén, tárhely, e-mail és közösségi média megjelenés. Közösségi média csomag, oldal létrehozása, tartalomgyártás és kampánymenedzsment minimum 6 hónapig. Bővített csomag, professzionális weboldal optimalizálás, idegen nyelvű tartalom, webshop és kiberbiztonsági fejlesztések. A támogatás összege legalább 400 000 FT, legfeljebb 1.500.000 FT vállalkozásonként. Önerő nem szükséges. Jelentkezési időszak 2024. december 11-től regisztráció, 2025. február 3-tól támogatási kérelembeadás, határidő 2025. december 31 vagy amíg a keret tart. A KFGEV csapata segít a teljes folyamat lebonyolításában, hogy vállalkozásod online sikeres legyen. Tudj meg többet és regisztrálj most!